A Biblia az élethez szükséges eszköz. Sok keresztény azonban azon kapja magát, hogy megkérdőjelezi, hogyan olvassa Isten igéjét, és a bibliákat kihasználatlanul, elhanyagoltan hagyja a polcokon. Mi egy nemzetközi bibliaiskola vagyunk, amelynek küldetése, hogy minden diák megismerje, kövesse és hirdesse Krisztust. Magyarország szívében található gyönyörű kampuszunk azért létezik, hogy a diákok mélyebben megértsék a Bibliát, és szilárd alapot teremtsenek hitükben. A tanteremben a diákoknak a világ minden tájáról érkező, hozzáértő vendégtanárok és lelkipásztorok tartanak magával ragadó, alkalmazkodó és gyakorlatias órákat. A tanórákon kívül a diákok lehetőséget kapnak arra, hogy tanulmányaikat helyi és nemzetközi szolgálatokban alkalmazzák. Elkötelezett munkatársakkal rendelkezünk, akik segítik a személyes és lelki növekedést, csoportokban és egyéni tanítványozói kapcsolatokban. A mi kis kampuszunk nagy hatást gyakorol egy családias hangulatú légkörrel. Kampuszunk tele van ezekkel a hiteles kapcsolatokkal, amelyek a világ minden tájáról érkező diákokat fogadják, olyan nemzetközi élményt teremtve, amilyen nincs még egy. Ami nagyon tetszett az órákon, hogy tudást kaphattunk olyan tanároktól, akik különböző háttérből jöttek, és ezt a tudást úgy tudták átadni, hogy rögtön alkalmazni tudtam a saját életemre is. Emellett egy teljes képet kaphattam a Bibliáról, az elejétől a végéig. Egyike a szolgálati lehetőségeknek egy rövid távú missziós út volt, ami alatt Lengyelországban mentünk egy kisebb csoporttal. A segédkeztem ifjúsági eseményeken, felújítottuk a minigolfpályát, és részt vettünk egy utcai evangelizáción, ahol az egyik beszélgetésem során egy srác Krisztusba vetette a bizalmát. Az Életszava Bibliaiskola együttműködik a Baptista Teológiai Akadémiával, amely átvihető krediteket biztosít azoknak a diákoknak, akik teológiai alapdiplomát szeretnének szerezni. Így 2 évig tanulhatnak az Életszava Bibliaiskola magyarországi helyszínén, majd az utolsó 2 évet a BTA-n fejezhetik be. Az Életszava szolgálata azért létezik, hogy Jézus Krisztus örömhírét hirdesse. A magyarországi Életszava Bibliaiskolában tanulva a diákok olyan eszközökkel diplomáznak, amelyekkel elindulhatnak a világba. Bárhova is hívja őket Isten. Legyen az a munkavilága, a misszió vagy valahol a kettő között. Jelentkezz még ma!